Azért is kell, hogy a kihívó magának számolja a 3 pontot, hogy ne legyen sűrű megállás. Ha esélyes, hogy a király tiszta találatot kapott, és ezt meg kell vitatni, akkor idő áll. De egyébként folyamatosan mérjük a fél percet, a kihívónak fél percet kell túlélni a 3 találat nélkül. Jó, a Zsolt a király, jön mint a gép. Megpróbálom túlélni. Vagy tisztán eltalálni. Kusé. Jajjaj. Nem megpróbálok brutális lenni. Tovább, akar nem ér. Akar nem ér? Eltalált le. Át akartam forgatni. És aztán le akartam. Itt a király. Hány? Meddig jutottunk időbe amúgy? 26 másodperc. Hát majdnem